Augusztus közepén Japánba repültem egy kínai légitársasággal Pekingen keresztül. Hát igen, a keleti kényelem. Budapest visszaköszön, de én már elköszöntem. Idilli kínai táj a pekingi reptéren. Valódi kínai táj a pekingi reptéren. Szmogba burkolózva. Nem kínai kaja. Észak-Korea látványos elkerülése. Hip-hop nagyugrás, az oszakai reptér. Az expót népszerűsítendő zenéltek, de sajnos nem tudtam fölvenni. Kezdődik a tömeg és a brutális párás hőség. Európaiként sokkoló volt. A reptér egy mesterséges szigeten volt, a háttérben Oszaka, és 1,5 órát vonatoztam oda. Hamisítatlan japán táj, amihez eléggé hamar hozzászoktam. Leszálltam a Kyobashi állomáson, és szállásadom Viola lakásához vettem az irányt. Elég sokszor megfordultunk ezen az utcán, többek közt karaoke bárban is, amiről hamarosan felvétel jön. A videó nem adja vissza, de körülbelül 38 fokos hőség volt, iszonyat páratartalommal, amit meglehetősen nehezen viseltem először. És később is. Hip-hop este lett, és talán 32-ig visszament, de sokkal jobb nem lett. Vonat. Rámentünk a rámerre, ami nagyon nem egészséges, de jól esett. Jó reggelt, Vietnám! Ja nem. Szóval ez a pára és hőség folyamatos, állandó és fullasztó. Szóval elég kettős ez a japán, mert például ilyenek vannak, hogy van ez a valami kaja, nyilván benne van alapból egy ilyen műanyagba, amin belül van egy műanyag tálca, és akkor azon belül még ezen is van egy kis műanyag, természetesen sose elég, de mondjuk cserébe a WC-t, ha lehúzod, akkor tiszta víz folyik a WC tartályba, amivel ugye kezet tudsz mosni, és a WC tartályban már ez a szürke víz megy a WC-be, tehát nem az ivóvizet használod legalább erre. Miért nem ilyen az összes WC? Szóval hogy van ez Japán? Nice way to deter people from jaywalking. What is it called when you just cross the bush where you shouldn't? Well, yeah, cross the road where you shouldn't, and then what's left of the bushes, like here. Or is jaywalking just walking when there's a red light? Yeah, but you know what I mean. Same here. So I'm not gonna do that. It's tempting. Nice little fences. But I'm just gonna use the crosswalk like a law-abiding citizen. I came outside again. It's incredibly hot. It's kind of hard to explain how much. So I don't know how long I can stand this. But I found some people playing either baseball or softball. It might be softball though. Although baseball is quite popular in Japan. I don't know, I need to check. Haven't seen a baseball game in 11 years. Yeah, I checked in ChatGPT and it is softball. No. I checked in ChatGPT and it is baseball, which is the national sport of Japan, sort of. It's huge. Az oszakai vár felé vettem az irányt, ami relatíve közel volt, és gondoltam, addig nem ájulok el. Ezt a pimasz táblát. Oh man, I wish there was some ice here. I really like how all the stone walls have this bend in them. I've never seen anything like that ever in any other country. I guess it's very Asian or maybe Japanese even. And all of them have this bend. It's, so, like, not graceful, but what's the word? Hűtési kísérletek.
Ehhez a felvételhez ebben a szögben a napon kellett állnom, úgyhogy remélem értékelitek. Napernyő hadak, amíg a szem ellát. Hát ezt a felvételt kicsit elsiettem, mert féltem, hogy meggyulladok a híd közepén. Vonat. Minden műanyagba. Van, hogy egy banánt raknak műanyagba, iszonyat. Na, hát elmentünk karaokézni. Viola természetesen brillírozott. Visszajáró vendég volt és imádták. Ezután én nem jöhetek. És mégis jöttem. Íme. Nézzél már rá néha! Na, nem is olyan rossz, ugye? Ugye? Aztán végül duetteztünk is Violával, vagy trietteztünk, mert hogy a tulaj felesége is beszállt, és egész jól elénekeltük az Imagine-t. Ezen a napon a Summer Sonic kétnapos zenei fesztiválra mentem, ami a 70-es világkiállítás helyszínén volt. Ez volt a színpad, ahol a zenekar játszott. Árnyék sehol, de jöttek felhők és megmentettek. Spare vocal 1-2. Kelly vocal 1-2. 1-2. Yo, I'm at the 1970 Expo commemorative park at the Summer Sonic Music Festival in Osaka. And I just had the Block Party concert, which was phenomenal. It started out in the sun without any shade, you know, in front of the stage, but then some clouds came because there was some light rain but heavy thunder. There was a lightning very close, and I think they paused like some events. A lot of noise going on and bugs and everything. But it was really good, the concert, and I there was this breeze coming from the storm and everything. So yeah, and I also have this and shades and the hat. So I didn't feel like I wanted to faint, which is a massive improvement. And now I think I'm gonna see Baby Metal because it's gonna happen real soon. Never seen that. It's actually Block Party that I came for, but Fall Out Boy are also playing later today. I think I'll stay for that as well. I have paid for the whole day anyway, and then see Baby Metal before that, so that's gonna be interesting. Yeah, now the heat is actually quite manageable, it seems like.
And actually, I could even sing and move a bit, kind of like dance, so it was awesome. Yeah, just a very different climate. Szóval ha már ott voltam, megnéztem az egyedi J-pop és metal fúziót játszó 3 lányénekessel operáló Baby Metalt, ami meglepően szórakoztató volt. És semmihez sem hasonlítható. Every night when the sky turns red up above, I feel the beat in my veins and I'm searching for love. Ők nem léptek fel, pedig érdekes lett volna. A napzárásaként megnéztem még a Fall Out Boyt, akik a korai 2000-es évek meghatározó alter emo zenekara volt, és lehet, hogy akkor fiatal felnőtt koromban meghatott volna. Kiégett 30-asként viszont csak távolról csendben hallgattam. A fesztivál végével egyszer indult meg a simán több tízezres tömeg, de mivel Japánban 124 millióan élnek, kiválóan mozgatnak hatalmas embermennyiségeket. Nem tudom, mennyire látszik, de ott a távolban van a vasútállomás, ahol kezdődik a tömeg, és oda kell elérnünk. Ezt körülbelül 10 percen belül abszolváltuk. A vonatnál is rend, fegyelem, struktúra. Pikpak hazaértem. Minden vonaton vagy metrón arra kérik az utazóközönséget, hogy ne telefonozzanak és ne beszéljenek hangosan. És ezt 95%-ban be is tartják. A negyedik napomon Narába utaztam, ahol több mint 1000 őz él szabadon a városban. Erről hamarosan bővebben mesélek. Urbánus oszakai látkép. Japánban a kalauzok, amikor az egyik kocsiból átmennek a másikba, az utazóközönséghez fordulnak, meghajolnak, és csak utána mennek át. Jegyet nem ellenőriznek, mert beléptetőkapu és feltöltőkártyás rendszer van mindenhol az országban. Ja, és simán lehet nézni a vonatvezető kilátását. Wow! Többször is láttam műszakváltást, például metrón, ahol megállt a szerelvény, kiszállt a leváltandó kolléga, üdvözölte a váltó kolléga, elhelyezkedett és indultunk is, mindez nem volt 2 perc. Itt valami angol szöveget vártam, ami nem jelent meg. Szóval aki tud japánul, hajrá! Esővíz és őszgyűjtő csatorna. A legenda szerint a 8. században Kasuga istensége fehér őzháton érkezett a városba, azóta az őzeket isteni hírnököknek tartják a sintó vallásban. Narában az őzek szabadon sétálnak a városban, parkban és a szentélyek körül. Hát, ő sem fázott. Menj az árnyékba. A szentély, ahova nem mentem be, mert nem mentem be.
Leültem picit pihenni, amiből 45 perc lett, és közben bezárt. Nem adok kaját. Nincs is jobb kaja a száraz faleveleknél. Az őzek hosszú időn keresztül szent állatoknak számítottak, megölésükért akár halálbüntetés is járt a középkorban. A második világháború után hivatalosan megszűnt a vallási védettségük, de azóta természeti kincsnek nyilvánították őket. Turisták vásárolhatnak speciális shika senbei, azaz őz sütikekszet, amivel etethetik őket. Az őzek még meghajolni is megtanulnak az embereknek, ha ételt várnak. Ezt magam is tapasztaltam. Ciao, tiene kaja. Ne. Székeny.没了。 Tökéletes naplemente fotózóhely lett volna ez a parkos domboldal az őzekkel, de érkezésem előtt pár perccel ez is bezárt, úgyhogy csak alulról élvezhettem. Egy telefon. Igen, neked is ventettem. Telefon. Gyere, tesó. Itt a kezem. Nem disznóláb, de nincs benne kaja. Bocs. Alright. I wanted to get some shots from the school hilly area, the deers and the great views of the landscape and the setting sun. But it closed at 5 p.m. and I arrived later. But the map said another lookout point, vantage point, which is this one. It's not a lookout point to the town, but at least it had a sign saying beware of bears. So I might bump into one instead. Yep, this is nothing. Just forest. Sad. Butt, kick, butt, not down. What? Vending machine everywhere. Ez a látvány egyfajta előzetese a következő és egyben utolsó ószakai napomnak, mert hogy ott az óriás kerék mögött van a sziget, amin a világkiállítást felépítették, én pedig itt kiálltam egy iparterület szélén a tengerparthoz, valószínűleg nem teljesen legálisan, hogy ezt felvegyem. Többeknek ilyen beépített ventilátoros kabátjuk volt, érthető okokból, amit szívesen kipróbálnék. Huhu!
Az expo központi eleme a több mint 600 méter átmérőjű és 2 kilométer hosszúságú Grand Ring, azaz nagy gyűrű, amin felül sétapalló van és növényzet, alul pedig árnyékos védelmet nyújt a tűző nap ellen. Szállásodon Viola ekkora már 3 hónapot töltött Oszakában, mert a magyar pavilonban népdalokat énekelt, és szeretett volna bejuttatni engem ingyen, de ez nem sikerült, úgyhogy végül vettem magamnak jegyet, amit nem bántam meg. Minden ország pavilonja előtt kígyózó sorok álltak, ezért meg se próbáltam kiverni egyiket se. Helyette inkább körbejártam a területet, és megcsodáltam a változatos és egyedi pavilonokat. Például a miénket. Illetve gyakoroltam a katakana írást, amivel az idegen szavakat írják, például az országokat. Ez egyébként a közvetlen mellettünk lévő Ománé, nem a miénk, amiről nincs elvételem. Bocsi. Úgyhogy nézzük meg, miket vonultattak fel az országok. Szerbia. Pórando. Románia. Angora. Cseko. Nordik Szákörű. Anyukámnak ezt tetszett a legjobban, és meg is értem. Turkmenisztán. Kanada. Irlanda. Üzbegisztán. Torika. Ja, hogy ez ilyen? Akkor ezt még nem láttam, ez nagyon jó. Ausztrália. Viola itt épp megy, hogy bepofátlankodjunk. Sikerült, ez Ausztrália. Ausztrália. Hát, ha meghozza a kedvem valamelyikbe elmenésre. Ausztrália nem jött be, úgyhogy átrongyoltunk Indonéziába, ahol a tikkasztópárás melegből bemenekülve élvezhettük az indonéz dzsungel tikkasztópárás melegét műanyag állatokkal. Welcome to Indonesia Future Area, Konnichiwa. We call this future city Nusantara. Onomachiwa Nusantara desu. Minden igényt kielégítő WC-k. Még zene is van, hogyha akarod. Egy jó J-pop sose rossz. Végre erőt vettem magamon, és felmerészkedtem a karika tetejére, és majdnem egy teljes kört tettem, a nem túl hideg időben. De a látvány mindent megért.
This is the center of the whole expo. It's called the Sea of Tranquility. Wait a minute. Yeah. It's a lake and some paths and yeah, as you can see, trees. It's very tranquil indeed. No benches, so can't really sit down. It's very hot. It's very hot and humid, but the sun is setting, and I'm really looking forward to capturing the sunset from the ring, the Grand Ring, and then just have a walk a full circle on the whole thing. I think that's gonna be fantastic with the lights and everything. Hungary, azaz a magyar pavilon, ahol többek közt Miska és Mariska figuráit lehet megvenni, illetve egyéb magyar csecsebecséket. Köszönöm. Köszönöm. Konnichiwa. Jó napot. Arigato. Köszönöm. Teljesen véletlenül úgy alakult, hogy pont Viola 500. énekére ültem be, ami hátborzongatóan érzelmes és különleges és fantasztikus volt. Viszont még mielőtt felfedem, nézzük meg a csodás naplementét és az esti fényeket. És akkor végezetül következzen Santo Doro Viola 500. előadása.
Ingeni